Nem hibáztatom a zsarukat, hogy nem vettek komolyan. Nehéz megérteni a helyzetemet. Ott van Sammy Jenkins, a felesége sem értette meg. Mondtam, hogyan akarta meggyógyítani. Hozzám is bejárt, én meg mindenféle hülyeséggel tukmáltam. Mesélt az életükről, hogy hogyan kúrálja. Köszönöm, hogy fogadott. Már ott tartottak, hogy Sammy ételtet le mindenfelé a házban, ő meg nem adott neki, hogy lássa éhségében emlékszik-e, hogy hova tette az Szóval ételt. ez van. Nem is tudom, hogy... Nem kegyetlen volt, csak a régi férjét akarta. Mr. Shelby, maga mindent tud Sammyről, és maga döntött úgy, hogy szimulál. Mrs. Jenkins, a cég álláspontja nem az, hogy Sammy szimulál, hanem hogy ez az állapot nem tudható. Csak azt akarom tudni, mit gondol Sammyről, de őszintén. Beszélnünk se lenne szabad, míg fellebbezési szakban vagyunk. Nem akarok én fellebbezni. Akkor miért jött? Kérem, értse meg. Ha szemére nézek, nem egy csomó zöldséget látok, hanem az én öreg szemimet. Mit gondol, milyen érzés az nekem, hogy azt gyanítják, hogy csak kitalálom az egész problémát, és hogyha igazat mondanék, minden visszazökkenne a normális kerékvágásba. Hogyha tudnám, hogy az én régi szemim tényleg elment, elbúcsúzhatnék tőle, és elkezdeném szeretni ezt az új szemit. De amíg kételkedhetek, nem tudok elbúcsúzni tőle. Mit akar tőlem? Azt, hogy fél percre felejtse el a céget, aminek dolgozik, és mondja meg, hogy tényleg azt hiszi-e, hogy Sammy csak tetteti ezt az állapotot. Tudnom kell, hogy mit hisz valójában. Azt, hogy Sammy szervileg képes lenne felidézni a dolgokat. Köszönöm. Azt hittem, segítettem, hogy csak valami válasz kell neki. Nem hittem, hogy a tartalom is számít. Csak hogy kell valami, amiben hihet.